teljesen vágyozni. Mondják el azt, hogy volt tervük, amit kötelező volt teljesíteni, mert ha nem kivonták volna őket. Mondják el azt, hogy plusz jutalékot kaptak a devizahitelért, ezért mindenáron azt szorgalmazták, anélkül, hogy ők maguk tudták volna, hogy ennek milyen kockázata. De hogy az oktatásokon arról nem hangzott el egyetlen szó se, hogy ne elvesztessétek az ügyfeleket, hogy ők ebbe bele is bukhatnak. És itt is probléma. Minden jótalatú embernek azt kell támogatnia, hogy megszűnjenek ezek a véres háborúk, és igenis ki kell követelni, hogy Magyarország kormánya a népe nevében határolódjon el attól, hogy bármilyen katonai segítséget nyújtson, törvényt még nem hirdették. Azon kívül, hogy a bankok ezzel ellen már is fellépnek, tehát megtámadják a tisztességtelen kamatemeléseket a bíróságokon, amivel tovább húzódik az ügy. Azon kívül a lényegi kérdés nem tárgyalja a törvény, az pedig az árfolyam kockázatát hárítása, amiről egy szónevesít belőle lenne, illetve még egy dolog, hogy mekkora kárt okoztak az emberek. Azt beláthatjuk, hogy egy család arra rendezkedett be, hogy 60 ezer forintot törlesz minden hónapban, de ez 120 vagy 180 ezer lett az évek során, és ez hosszú ideig fennáll, akkor az a család csődbe ment. El kellett adni egy csomó vagyonukat, adott esetben lelkileg tönkrementek, és ezeket a károkat is meg kell fizetni a bankoknak. Nekünk ez úgy tűnik, mintha ezt a bankok diktálták volna ezt a törvényt, ugye Gócsányi jegyzi ezt a törvényt, akinek az ügyét irodája védte a Viteperben az OTP-t, tehát ez azért így mindenképpen egy kicsit biztás. Tehát úgy tűnik, mintha a kormány szeretne valamilyen egyességet kötni a bankokkal, de bankokkal nem kell egyezkedni. Tehát mi ezt a törvényt nem fogadjuk el, mi a végsőkig megyünk, addig, amíg mindenkinek az összes kára ki nem lett fizetve. Ugye itt elhangzott, hogy és ezt meg kérem, hogy mondja is, hogy ne fizessenek tovább a devizahitelt. Így van, úgy gondoljuk, hogy ha a törvényt komolyan veszük, akkor az embereknek általában 6-10, esetleg 12 óra túlfizetésük van, de nyugodtan hagyják abba a fizetésüket, hiszen hogyha komolyan gondolta a kormány ezt a törvényt, és igazán a kormány is felszólíthatná erre az embereket, akkor évvégén egy csomó pénz visszajár nekik. Tehát ha most nem fizetnek, hanem felkészülnek arra, hogy a család a gyerekeket elindítják az iskolába, vesznek normális kaját, karácsonyi ajándékot végre évek után, akkor gyakorlatilag kicsit fellélegezhetnek az emberek, és még mindig nem rúghatnak késedelembe, hanem utána tartozik nekik. Köszönöm szépen! Köszönöm szépen.